Na sziasztok! Magyarország legszebb, legjobb motoros útvonalai következő epizód. Egy kis csúsztatással, ugyanis nem Magyarországon vagyok, hanem Ausztriában, Rohonc és Léka között. Ja, és itt a kollégák. Szóval mondjuk úgy, hogy a csúsztatás annyiban áll, hogy Magyarország egyik legjobb motoros útvonala az, ami az otthonodtól ide vezet a Rohonc és Léka közötti szerpentinre, ugyanis ide a határhoz nagyon közel, szerintem szinte bárhonnan, de legalábbis az ország nyugati feléből mindenképpen érdemes eljönni. Ez egy fontos szempont szokott lenni nekem, és attól lesz jó egy útvonal, hogyha az útburkolat minősége is jó. Hát igazából ez egész Ausztriára igaz, hogy nem nagyon találsz rossz minőségű utakat. Ez itt is így van, hogy teljesen hibátlan végig az egész 17 kilométeres szakaszon az útburkolat. Azt úgy általánosságban Ausztriáról el lehet mondani, hogy itt nagyon szigorúan veszik a sebességtúllépést is. Ezen a szakaszon szinte végig 80-as korlátozás van, és a településeken pedig 50. Én ugyan nem láttam sebességmérő kaput, vagy egyéb kihelyezett sebességmérőt, de ettől függetlenül érdemes betartani, talán a magyarországinál jobban, vagy jobban odafigyelve érdemes betartani a sebességhatárokat, mert itt hát meglehetősen magas bírsági tételek vannak. Hát ez még nem egy magas hegyi terep, így nagyjából kőszeg magasságában van a határ túloldalán szinte közvetlenül. Végig az út mellett ilyen fás részek vannak, nagyon kevés az olyan, ahol ki lehetne látni az útról, és ahogy mondtam, ez még nem ilyen magas hegyi terep, úgyhogy nincsenek lélegzetelállító látványok. Ez az útvonal nem a látványért igazán szerethető, hanem mert egyrészt nagyon közel van Magyarországhoz, másrészt meg jó kanyarok vannak rajta. Na és hogy milyenek a kanyarok? Hát azért egy nagyon brutális szerpentinnek nem mondanám, de egy 3-4 ilyen elég komoly visszafordító, ilyen hajtűs kanyar is van benne, azt itt már azért lehet gyakorolni például előre azt elvéjóra, hogy ne ott érjen meglepetésként, hogy élesen be is kell tudni kanyarodni. De azért ezt nem hívnám szerpentinnek, inkább azt mondom, hogy van benne néhány hajtű, de egyébként meg inkább egy ilyen lendületes. Az a 80-as sebességkorlátozás az tulajdonképpen jó is szinte végig, hogyha nem vagy egy versenyző típus, nyilván ennél gyorsabban is lehet menni rajta, meg nyilván a motortól is függ, hogy mennyire tudsz.